figyelzi, elmegy, hogy itt csinálom, itt is nagyobb, és így szeretném, hogy én már. A szelkai hittantábor népszerű a gyerekek körében, a jelentkezési létszám minden évben gyorsan eléri a limitet. 20-20 gyermek vesz részt egy-egy turnusban, a tábor központja a szelkai plébánia épülete, a templom és a közösségi ház. A gyerekek háromszori étkezést kapnak, és az egyik helyi étteremben, és az egy különleges és nagyon szép helyi étteremben kapjuk az ebédet. A gyerekekkel reggel busszal jövök minden nap, jövünk segítőimmel, és délután is busszal megyünk vissza Szekszárdra, tehát ez egy napközis jellegű tábor. A tematikánk az minden évben más, amire felépítjük minden napnak ugye a programját. Ebben az évben a szentjeink és az ő imádságaikat választottuk témának, és az első napon Assisi Szent Ferenc volt, tegnap a témánk. Az ő természet szeretete, az állatok szeretete, közelsége, ami megfogott bennünket, és amire épült a tegnapi napunk, illetve a természetvédelem. Az egyik helyi vendégháznak az udvarán van egy tanösvény kialakítva, ahol mézkóstolót kaptunk, illetve minden, ami a méhezkedéssel kapcsolatos, olyan információkat. Utána a szabad program volt ott helyben a gyerekeknek. Betángoztunk, társasoztunk, egérhajtó voltunk, aztán taposon mentünk körbe. Ez 18-20 különféle anyag lent, amit körbejárnak a gyerekek. Volt köztek kő, humok, kisebb zúzott kő, aztán doboz, farönkök, amin áthaladtunk, és ez nagyon jótékony hatású, és gondoltuk, hogy ez is kapcsolódik ehhez a természetvédelem, természet szeretetéhez, illetve hogy Szent Ferenc, Assisi Szent Ferenc a kőre is olyan alázattal lépett, hogy ez is Isten teremtménye. Kedden pietrelcsinai Szent Pióról tanultak a gyerekek, emellett például agyagoztak is. Mindegyik reggelünk itt indul a templomban, amikor is énekelünk, imádkozunk, és az ő adott szentünknek az imádságát is átbeszéljük. Őróla is megtanultuk azokat a dolgokat, amiket mindegyik szentről majd fogunk, ugye a gyermekkoráról, aztán, hogy miért is lett ő szent, vagy miért áll közel hozzánk. Nekem konkrétan ő van a nyakamban, tehát én őt viselem magamon, nekem egy nagyon kedves szentem. Most a délelőtt folyamán dr. Fusz György van velünk, aki egyetemi tanár, szobrászművész, és alkot a gyerekekkel, agyagoznak, és Pió atyával kapcsolatban, illetve amit a templomban beszéltünk az ő életéről, illetve az ő munkásságáról. A gyerekek jól érezték magukat a hétfői és a keddi napon is. Hát egy kicsit lehetne vékonyabb. Voltunk egyszer a templomba, és egy nagyon jó étteremben vagyunk, ott nagyon finom volt a kaja. Hát most agyagoztam, nagyon jó volt. Nagyon sok játékot játszottunk, különféle ilyen téma alapján, hogy a földnek, hogy mit tegyünk jó, hogy a szemeket összeszedjük, a műanyagot külön tegyük, újra hasznosítjuk. Tetszik a tábor, és azt tetszett benne a legjobban, hogy a pálcikákkal kellett zenére átadni a poharakat, és amikor a zene leáll, és akinél marad a pohár, az esett ki, és még a Darth Vader ki kellett menteni, ilyen a plüss, ilyen felfordított tobozra volt téve, és ilyen kék kör volt ott, az volt a lába, és ki kellett menteni. Az agyagozást Fusz György egyetemi tanár, szobrászművész tartotta. Az agyagozás az egy alap dolog, szerintem mindenkinek meg kell ismerkedni vele. Ennek az a tulajdonsága az agyagnak szerencsére, hogy és azért indítja be a gondolatokat, mert nem tartalmazza soha eredeti formáját, hanem mindig valami képlékeny és változik, és minden, és ezért nagyon jó a gyerekeknél a ilyen kreativitás, a gondolkodás fejlesztésében. Úgyhogy aki először ismerkedik, persze aznak még lehet, hogy újdonság, de azt mondom, hogy nagyon szépeket csináltak a gyerekek.